Az előadásom témája az halucinogén nagygombák lesz. El is indítom, mégpedig halucinogén nagygombák a Kárpát-medencében. Ugye ez egy nagyon érdekes téma, a halucinogén gombák témája, ugyanis Isten igazából nincs neki szakértője. Tehát annak idején még doktorandusz voltam, vagy akörül voltam, akkor történt egy olyan dolog, hogy nyertünk tulajdonképpen egy pályázatot, mégpedig egy Visegrád-Fund pályázatot, lengyel vezérléssel, tehát lengyel volt az, aki beadta a pályázatot, és ugye a Visegrád-Fund pályázatokban az volt a lényeg, hogy a 4 visegrádi ország közül legalább 3 országból legyenek jelentkezők, és hát egy konferencián találkoztam ezzel az ember, Jan Simánszkival, mondta, hogy hát ne Feri, nem akarsz benne lenni a halucinogén nagygombás projektben, és mondom, hát én nem értek hozzá semmit. Azt mondja, akkor keres valakit, aki ért, és akkor felveszem vele a kapcsolatot. Hát kiderült, hogy ez nem olyan egyszerű, gyakorlatilag a tudomány oldaláról senki nem foglalkozik halucinogén gombákkal, ugye slisszannak fölötte, illetve az órákon, a gombákkal foglalkozó órákon, vagy akár a növényes órákon is az történik, hogy valahogy mintha nem is lenne ez a téma, nem nagyon beszélnek, ha nem beszélünk róla, akkor nincs. Na minden esetre lezajlott ez a pályázat, rengeteg találkozó volt, előadások voltak, repigombászat volt minden, és kiderült, hogy gyakorlatilag senki nem ért a halucinogén gombákhoz, tudományos szinten már így. Például volt egy hatalmas nagy találkozó Lengyelországban, ahol a zsaruktól egészen a papokig mindenki ott volt, és mindenki a halucinogén gombák témájáról próbálta az adott szakterületnek az ismereteit összefoglalni, és hát kiderült, hogy a zsaru őt nem büntet, ha valaki kijön az erdőből egy kosár gombával, mert ő honnan tudná, hogy melyik halucinogén. Ugye a pap az egyébként egy ilyen anyagot, cikket, vagy micsodát, vagy diszertációt, vagy mit írt arról, hogy hogyan változik meg az emberek gondolkodásmódja a hitben, akkor, hogyha pszichotróp gombákat, meg növényeket használnak. Tehát Isten igazából kiderült, hogy nem igazán foglalkoznak, a legautentikusabb szakértői a halucinogén gombáknak a felhasználók. Tehát azok, akik a pszichotróp hatásuk miatt ezeket a gombákat használják. Aztán megpróbáltam így összegyűjteni a szakirodalmakat, hátteret, mindenféle, hogy mit tudunk mi, vagy mi történik itt Magyarországon ebbe a témában. Minden esetre a pszichotróp hatású gombáknak a használata az egyidős az emberiséggel. Attól, hogy a tudomány keveset foglalkozik, keveset tudunk róla, attól ez még egy igen régi tevékenység, tehát főleg Közép-Amerikában dívott az, de máshol is azért, hogy ezeket a gombákat ismerték, az emberek használták. Isten igazából az akkori sámánok, törzsi varázslók, jósok, orvosok, vagy kik voltak ezek az emberek, akik hát ezzel foglalkoztak. Európában relatív későn került be a köztudatban, úgymond a közhasználatban a halucinogén gombáknak a használata. A hagyományosan használt fajok közül hát egy néhány van, amelyik hát természetesen ezek közismert fajok, tehát például a légyölő galócát ezt gyakorlatilag az Egyesült Államokba, Eurázsiába, Indiába emberemlékezet óta használják a pszichotróp hatása miatt. Az Egyesült Államokból van információ arról is, hogy párducgalócát is használtak. Ugye, ha már galócáknál tartunk, a párducgalóca az lényegesen, hogy úgy mondjam, jobb, meg lényegesen biztonságosabb, mint az ilyen irányú használata. Aztán
még inkább használták a különböző badargombákat, tehát például a kubai badargombát, vagy hegyes badargombát, meg sok más badargomba fajt. Ez leginkább Közép-Amerikában, ezek a leginkább Közép-Amerikában vannak, legnagyobb fajszámban, és hát ott használták az adott törzseknek a sámányai, javas emberei. A tudományos kutatás azért természetesen van, de érdekes módon leginkább néprajzi oldalról fogták meg, tehát néprajzosok voltak azok, akik a pszichotróp hatású gombák, növények használatával, gyűjtése, ismeretével kapcsolatos tudományos igényű munkákat végeztek. Hát mindenképpen az úttörő, az Gordon Wasson, egy amerikai professzor, aki hát azt csinálta, hogy elutazott Mexikóban, illetve aztán mindenhova Közép-Amerikába, és többek között a képen látható Maria Sabina törzsi varázslóval vette fel a kapcsolatot, illetve ő próbálta feltérképezni a halucinogén gombáknak a használatát, az ismeretét, meg mindent. Egy néhány embert felsoroltam, még kutatót, akik tudományos igényességű munkákat tettek le az asztalra, mind az amerikai kontinensről származnak, hát Guzmán, Roy Watlick, Roger Hay, illetve Albert Hofmann. Tehát ott, hogy úgy mondjam, az amerikai kontinensen sokkal inkább képben vannak, meg sokkal több információ, tudományos információ van ezeknek a gombáknak a használatáról. Na most, hogyan használjuk? Most ugye napjainkban egy kicsit más a helyzet, ugye napjainkban Európában és bizonyos országokban liberalizálták az úgynevezett könnyű drogokat, tehát például Hollandiában meg lehet venni itt a képen látható úgynevezett mushroom growing kittet, tehát egy olyan tenyészblokkot, amit ha megfelelő módon locsolsz, meg megfelelő módon megvilágítasz, akkor hát badargomba termőtestek fognak létrejönni. A gombáknak, például a pszichotróp hatású gombáknak a felhasználási módja az rendkívül sokféle, tehát teljesen egyszerűen frissen is lehet fogyasztani, az egy megoldás, de szárítva lehet, aztán fogyasztják mézben tartósítva, koktélokba keverve, omletbe, sőt azt is hallottam, hogy megszárítják, porítják, és akkor bele sodorják egy cigibe, aztán szépen elszívják. Jó, tehát az a lényeg, hogy hőre ezek nem labilisak, nem bomlanak le ezek a pszichotróp méreganyagok, ezért számtalan módja van, lehetősége van a felhasználásnak. És mint mondtam, mivel bizonyos országokban szabad könnyű drogok használata bizonyos keretek között, ezért hát Magyarországon is egyre inkább terjed, hogy megvásárolják ezeket a tenyésztőblokkokat, aztán vagy termesztőblokkokat. Ugye a gomba nem növény, nem állat, tenyésztjük vagy termesztjük, megvásárolják ezeket a blokkokat, és akkor használják. Miben más, tehát mi az előnye más drogokhoz, más pszichotróp anyagokhoz képest a gombáknak a használatának? Hát egyrészt az, hogy könnyen hozzáférhető. Érdekes módon egészen az utóbbi időkig nagyon kevés információ volt a használók között, tehát nem igazán ismerték a gombát, nem igazán gyűjtötték például a nálunk vadon termő pszichotróp fajokat. Tehát valahogy úgy elsikadt, vagy féltek tőle, vagy ki tudja, tartottak tőle. Minden esetre mostanság ez már változott, tehát ezek könnyen hozzáférhetők, a legegyszerűbb módja, hogy megrendeli az ember Hollandiából interneten, és akkor egy szép diszkrét barna dobozba, ugye amiben a műfütyiket is szokták küldözgetni postán, egy ilyen diszkrét barna dobozba elküldik. Az a helyzet, hogy mostanság már a határon is vigyáznak erre. Ugye elvileg az Unióból érkező csomagokat nem vámolják meg semmi, de ugye én egy jó ideje ilyen rendőrségi szakértő vagyok, botanikus szakértő, ilyen
bizonyos esetekhez, bonyolultabbak esetekhez, amit nem vállalnak a regisztrált szakértők, azokat olyankor szoktak megkeresni, és érdekes módon mostanság többször találtam vagy kaptam Hollandiából van feladott csomagot szakértésre. Tehát valahogy mégiscsak figyelik. Egyébként nem csak gombákat, hanem például a kendernek a terméseit is ugyanígy küldik Hollandiából borítékba, tehát valaki azért mégis figyeli a határon, annak ellenére, hogy nincs valami ellenőrzés. Na most ennek ellenére mondom, könnyen hozzáférhető, hát elvileg megrendeli az ember, jó eséllyel megérkezik, van egy leírás hozzá, elkezdett locsolni, meg milyen helyre kell tenni, milyen megvilágítású helyre, milyen hőmérsékletűre, és egyszer csak elkezdenek teremni a gombák. Aztán előnyként mondhatni, vagy mondhatnám azt, hogy ezek a hatóanyagok, ezek úgymond tiszta hatóanyagok. Tehát nincsenek mellékhatások, nincsenek ilyen túladagolás miatti igen-igen veszélyes élettani folyamatok nem indulnak el. Tehát magyarán nem tudod ezzel úgy belőni magad, hogy meghaj, mint például egy herointól, ha elnézed az adagot. Tehát rövid használat esetén semmiféle klinikai elváltozás nincs. Ugye természetesen, ha egy pszichotróp anyagot hosszan használsz, akkor egy idő után lesz elváltozás, mentális elváltozás is, meg egy idő után valószínűleg, hogy klinikai elváltozás is, de a rövid idejű használatánál mondhatni úgy, hogy ez bio, ez nem annyira veszélyes, mint mondjuk a szintetikus drogok. Aztán a standard drogtesztek ezek nem mutatják. Ugye a standard drogtesztek a kanabinoid származékokra, a szintetikus molekulákra, illetve annak a töredékeire vannak kihegyezve. Tehát magyarán egy vizeletből, ha célzottan nem keresik, akkor nem mutatják ki. Ha célzottan keresik, akkor persze kimutatják. Na most egy másik úgymond előny, hogy hát ezeket a gombákat, bizonyos gombákat gyógyszerként is használják, és hát ha jól tudom, akkor bizonyos helyeken, tehát akár nem csak Hollandiában, hanem ha jól tudom, mondjuk Lengyelországban is lehetséges, hogy a belőlük készült gyógykészítményt megvásárolt, és például ez a hasogató ilyen migrénes fejfájásra, meg ilyen hasonló tüneteknél ez enyhíteni tud. Illetve hát mindenféle egyéb ilyen idegrendszeri eredetű fájdalomnál is azt mondják, hogy hatásos. Hát már kaptak el a rendőrök olyan embert, aki azt mondta, hogy Isten őriz, hogy én drogos legyek, csak hát nekem annyira fáj a gerincembe, egy nem tudom mi, hogy én csak ezzel tudok élni. Persze attól még büntetendő, meg büntetni is fogják, de van egy ilyen hatása is mindenképpen. Na most, hogy mit tud róluk a tudomány? Hát a tudomány az lassacskán, de egyre többet tud róluk, de nagyon szegényes például a pszichotróp gombáknak a szakirodalma, a tudományos szakirodalma. Ugye mostanság nehéz ezt mondani, mert ha mondjuk 10 évvel ezelőtt beszélnénk erről a témáról, akkor azt mondanám, hogy a tudomány alig tud valamit, de most például a mikológia, a terepimikológia és minden olyan mértékben fejlődik, olyan új dolgok kerülnek elő pillanatok alatt, hogy nagyon nehéz megmondani most per pillanat, hogy mit tud a tudomány, de a lényeg az, hogy célzott pszichotróp gombákra fókuszáló tudományos vizsgálatok nem igen vannak. Tehát fajok, most rengeteg faj előkerül, majd fogok mutatni olyan fajt is, ami a tavaly termett tömegesen Magyarországon először, azelőtt is biztos volt, csak hát vagy nem tudtuk, vagy nem vettük észre, vagy nem volt ilyen tömeges. Minden esetre olyan tudományos kutatás, ami direkt pszichotróp gombákat célozna, nagyon kevés van. A mérgezéseknek a szakirodalma is nagyon szegényes. Egyébként nem csak a gombáknál, hanem az összes pszichotrópszernek beleértve a szintetikus drogokat is, a tudományos szakirodalom az nagyon szegényes. Ugye a klinikai az valószínűleg jobb, tehát a
az orvosok most már nagyon tudják, hogy kell kezelni, de tudományos vizsgálatokat nem igazán találsz, nagyon keveset. Na most, mint mondtam, ugye, hogy a gombáknak a pszichotrópszerként, a drogként történő használata az nem jellemző, Magyarországon legalábbis. Azért vannak itt is változások. Egy 4-5 évvel ezelőtt kezdődött egy ilyen tendencia, illetve legalábbis a saját megfigyelésem alapján, hogy például az erdőkbe elkezdtek eltünedezni a légyölő galóca kalapok. Hát ha vannak olyan fenyőültetvények, ahol ha éppen olyan az ősz, akkor ugye nagy tömeggel megjelenik a légyölő galóca, és akkor tudom, kimegyek bombászni, és látom, hogy rengeteg sok légyölő galóca tönk van ott, kalap egy sincs. Illetve ugye párduc galóca felhasználása is egyre inkább, tehát a úgymond hazai felhasználók, azok legalábbis egy részük most már elkezdett figyelni arra is, hogy hát az erdőben úgymond ingyen teremnek ki a pszichotrópszer. De akkor sem jellemző, tehát az átlag felhasználó, tehát egy átlag fiatal, aki mondjuk ki akarja próbálni, vagy az, aki rendszeresen is használja, ők vagy szintetikus kábítószereket használnak, vagy pedig hát marihuánát, vagy hasist leginkább. Tehát ezekhez képest, ezekhez a szerekhez képest a halucinogén gombáknak a használata az mondhatni, hogy elenyésző. A legtöbb autentikus információt és a legfontosabb információkat érdekes módon, mint mondtam, nem a tudományos szakirodalomból, hanem a pszichotrópszerekkel foglalkozó weblapokról, tehát például az Erovidról lehet hát leginkább beszerezni. Itt nagyon-nagyon konkrétan, ha valaki bogarázta az Erovidot, akkor az egyes kábítószereknek nagyon-nagyon pontosan leírják a hatását, az adagolását, sőt, sokszor ilyen tudományos igényű munkák, tehát igen alapos utánaolvasást és tapasztalatot igénylő munkák is megjelennek az Erovidon, tehát mondhatni azt, hogyha ebben a témában valaki keresgélni akar, és újat akar látni, és trendeket akarja tudni, akkor ezeket, hát nem csak az Erovidot, hanem a Datot, ez a másik ilyen nagy portál, akkor ezeket kell böngészni, és itt tényleg olyan információkat tudsz kapni, ami friss és autentikus. Hát ugye ezek elsősorban a növényekre, illetve a szintetikus drogokra vannak behegyezve, de azért pszichotróp gombákkal kapcsolatban is jócskán vannak itt anyagok. Na most megint egy érdekes és megint egy nehéz téma, hogy most vajon hány olyan faj van, amely halucinogén vagy pszichoaktív hatóanyagot tartalmaz. Ez azért, hogy úgy mondjam, nehéz, mert mostanában olyan tempóban írják le egyrészt az új fajokat, meg olyan tempóban változik a rendszertan, ugye úgymond teszik rendbe a rendszertant, hogyha én mondok most egy számot, hogy van 8 darab pszichotróp nagygomba a Földön, akkor egy fél óra múlva biztos 9 lesz, vagy 12, vagy inkább több, mint kevesebb. Tehát itt sajnos benne van, és minden ilyen számokkal, vagy fajszámokkal operáló dologban benne van az, hogy hát ugye a nagygombáknak a rendszere az annyira nincs rendbetéve, hogy most folynak azok a rendszertani munkák, ami mondjuk a növényeknél már mondjuk 50 évvel ezelőtt lezajlott. Tehát most még egy jó darabig ez mindig várható, hogy a fajoknak a nevei változnak, a fajoknak a leírás alapján a régi fajok azokból több faj lesz, vagy kevesebb lesz, tehát összevonnak, szétszednek fajokat, új fajok kerülnek elő. Minden esetre hát mit tudom én, mondjuk egy évvel ezelőtti összesítés alapján a pszilocibin tartalmú nagygomba fajok száma 186 volt, tehát mondjuk most a nagyságrendekre érdemes koncentrálni, a nagyságrendek azért annyira nem változnak. Na most ezek a pszilocibin meg rokon vegyületeket tartalmazó fajok
Hát itt felsoroltam egy csomó nemzetséget, ahol ez a hatóanyag előfordul. Ugye hát a rétgombáknál például, trágyagombáknál, badargombáknál, langgombáknál, susujkáknál, de ilyeneknél csengettyű gombafa is van, 6 olyan, amelyik pszilocibint tartalmaz, vagy rokonvegyületet. Sőt, ezek a kis mohakígyógombák, amelyek Corrickenella, Geronémák, ezek is tartalmaznak, sőt, még kígyógombában is találtak pszilocibint. Aztán ugye egy egész másik hatóanyag az anyarozsnak a hatóanyaga, ugye az jól emlékszem, az LSD-vel egy nagyon rokon hatóanyag, nem igazán szokták ezeket pszichoaktív szerekként használni, ezek igen veszélyes mérgek, és sok egyéb dolgot, ugye az anyarozsnak a hatóanyaga például ilyen hosszabb fogyasztás után például ilyen végtag elhalásokat ilyent okoz, de mindenképpen van egy halucinogén hatásuk ezeknek is. Aztán az iboténsav egy másik, az iboténsav meg rokon vegyületek egy másik ilyen pszichoaktív hatóanyag, hát ez galócákban van meg, tehát itt 6 galócafaj van, vagy volt tavaly, amelyikben kimutatták ezt a hatóanyagot. Aztán érdekes módon van még egy olyan csoport, ugye ezt itt szent gombák néven foglaltam össze, ahol nincsenek pszichoaktív anyagok, vagy pedig ugye nem mutattak ki, vagy nem olyanok, tehát ezek nem halucinogén gombák, de különböző ilyen népi tradíciókban, különböző régi hát ilyen ünnepi események, meg egyebek alapján még a törzsi rendszerbe, a törzsi szerveződésbe használtak ilyen gombákat, és hát bebeszélték, hogy ezektől azért el lehet szállni, és extázisba lehet esni, attól eltekintve, hogy ugye valóságban, ha mondjuk most az ember megkóstolja, akkor nem történik semmi. Jó, tehát körülbelül ilyen nagyságrendileg egy ilyen csoporttal kell számolni, számszerűleg azoknál a gombáknál, amelyek hát pszichotróp hatóanyagot tartalmaznak. Na most, a megoszlásuk a Földön, ez is eléggé, hát most én azt mondom, hogy nem egyenletes, de most mondhatnám azt is, hogy lehet, hogy Európában csak nem ismerjük, meg nincsenek leírva fajok. Minden esetre a latin-amerikai rész, hát Mexikótól egészen Brazília déli részéig, hát itt van úgymond a Kánaán, tehát itt van a legtöbb ismert pszichoaktív hatású gomba, ugye 59 faj, Egyesült Államokban, Kanadában is ismernek 18 fajt, Európában, mondom, ez egy régebbi összesítés, 9 faj ismert. Mint mondtam, ezek változnak, tehát például, ha megnézzük, ugye az Egyesült Államok, Kanada, szintén északi félteke, ha ott van 18 pszichotróp hatású faj, akkor biztos, hogy Európában is van, csak nem találtuk meg, nem írtuk le. Illetve hát ugye valamilyen módon tükrözi ez a megoszlás azt is, hogy a Föld mely részein milyen arányban, milyen embermennyiség használta ezeket a gombákat. Világos, hogy ott, ahol már a régi tradíciókban benne volt, és elterjedt a pszichotróp gombáknak a fogyasztása, világos, hogy ott több fajt ismernek. Valószínű, hogy az európai fajok száma is hát nőni fog. Ugye hát Ausztráliából, Új-Zélandról meg valószínűleg nincs információ inkább, tehát azért is nem írtam oda semmit, csak az Európából bekerülő fajokat tartják nyilván. Na most a következő kérdés az, hogy melyek ezek a hatóanyagok, és hát valamilyen szinten abba is belemennék, hogy hogyan hatnak ezek a hatóanyagok. Természetesen ezt nem annyira tudományoskodva, hogy ne lehessen megérteni, hát végül is én sem vagyok orvos, én sem értem. Az egyik hatóanyagcsoport, ez az iboténsav hatóanyagcsoport. Na most ebből lehet látni itt 3 vegyületet, ami lényeg az, hogy az látszik, hogy hasonló, tehát egy gyűrűs, ilyen 5-ös gyűrűs vegyületről van szó. Az iboténsav, a muszcimol, illetve a muszkazon azok a
molekulák, amelyek bizonyítottan pszichotróp hatással rendelkeznek, valószínű, hogy még azért több rokonvegyület is van. Ami érdekes, ugye ezek a pszichotróp hatású vegyületek, ezek idegrendszerben hatnak. Tehát ezeknek az a lényegük, hogy bejutnak az idegrendszerbe, hogy az idegsejtek között vannak ingerület átvívő anyagok, amelyek hát ugye az egyik sejtről a másikra átviszik az ingerületet, többféle ilyen anyag van, ezeknek vannak úgynevezett receptoraik a fogadó idegsejten, oda kapcsolódik be ez az anyag, és ezekhez a már meglévő receptorokhoz tud kapcsolódni egy ilyen pszichotróp hatóanyag, és ezáltal egy ilyen téves kapcsolás, vagy félrekapcsolást okoz, és hát ez az a molekuláris alapja annak, hogy előbb-utóbb ugye bekövetkezik ez a halucinogén mérgezés, ugye ezt mi mérgezésnek mondjuk. Hát ezek az anyagoknak nagyon fontos, hogy ezeknek a molekulának kicsik legyenek. Ugye be kell jusson az agyba, az agynak igen erős védelme van. Ugye van egy ilyen úgynevezett véragygát, hát itt ugye a baktériumokat, vírusokat, tehát a nagyobbtól egészen a nagyobb molekulákig ez a védelem ez megfogja. Tehát idegen anyag azért nagyon nehezen tud bejutni az agyba. Ha bejutott, akkor ugye, és mondjuk okoz egy betegséget, vagy egy bajt, akkor nagyon nehéz gyógyítani is, mert gyógyszer sem tud nagyon bejutni az agyba. Jó, tehát ezek kis molekulák valamilyen módon be tudnak jutni az agyba, és tudnak kapcsolódni az ilyen neuroreceptorokhoz. Na most, hogy mik a tünetek, többféle leírás alapján az iboténsav, illetve a rokon vegyületei úgy kb. Fél óra múlva kezdenek hatni, tehát itt ugye a galócákról van szó, mert ezekben van az iboténsav, muszcimum, muszkazon, tehát körülbelül fél óra múlva, de akár 2 óra múlva is, hát itt nagy mértékben függ egyébként, mint minden mérgezésnél egyébként függ az embernek a testsúlyától. Főleg azért, hogy testsúlyra vetítve mennyi gombát fogyasztott el. Aztán függ a gombának a hatóanyag tartalmától, ami hát ugye változó földrajzi helyszín alapján, de akár évszak alapján is lehet változó. Aztán függ az embereknek a metabolizmusától. Lassú az anyag cseréje, ugye lassabban kezdődik. Tehát itt rengeteg ilyen tólik hatás van, tehát nem lehet konkrétan azt mondani, mint mondjuk egy aspirinre, hogy majdnem másodpercnyi pontossággal el lehet vezetni, hogy mikor mit fog csinálni. Amikor elkezdődik a hatás, akkor 2-3 óra múlva tetőzik, és akár 8 órán át tarthat. Maguk a tünetek azok úgy néznek ki, hogy ilyen szájszáradás, pupillatágulás jelenik meg először, aztán egyre inkább jönnek ezek a különböző vizuális zavarok, tehát amikor a páciens nem tudja éppen, hogy mettől meddig tart a szoba, mi van fent, mi a lent, tehát itt vannak ilyen hát most így elmondom, de ugye nem leír dolgok, hanem így emberektől megkérdező, meg utána olvasva tapasztalatok. Ugye ez konkrétan egy ismerősömmel történt, hogy beszívtak, nem iboténsavból, de itt érdemes elmondani a vizuális zavaroknál, tehát beszívtak, ők voltak, beszívtak, és egy lakásban voltak, és akkor egyszer odaszólt az egyik a másiknak, hogy te Józsikám, menj fel a konyhába, és hozzá nekem vizet. És azért 4-5 voltak, és mindegyik azt mondta, hogy ez elhangzott ez a mondat, hogy menj fel a konyhába. Oda néztek, és mindenki azt látta, hogy valami rettenetes magasan van a konyha, hogy valami nagyon kell mászni, földszintes volt, tehát nem volt lépcső, és hát az, aki el kellett menjen vízért, hát az könyökön térden kúszott és izzadt, hogy ő felérjen a konyhába, amikor nem is volt fenn. Jó, tehát így kell elképzelni a vizuális zavarokat. Aztán ugye egyensúlyvesztés, izomremegés, ez a fokozott vizuális auditív érzékelés, azt jelenti, hogy mindent élesen lát, azt is, ami nincsen, meg azt is, ami van, illetve a hangok azok zavaróbbak, élesebbek, de sokkal szelektívebbek, tehát rengeteg sok inger, tehát akár képi, akár hanginger, az nem jut el, tehát azt nem érzékeli, amit viszont érzékel, azt rettenetesen élesen és fokozottan érzékeli.
Aztán egy idő után, hogy elkezd csökkenni ennek a hatása, hogy elkezdenek lebomlani, ürülni a molekulák, hát fáradt lesz az illető, aztán alszik, de még akkor is állítólag ilyen élénk álmokról számolnak be, tehát nem ez a nyugodt pihentető alvásról, hanem sokkal mozgalmasabbról. Na most az iboténsav ez egy érdekes molekula, mert ugye ez nem bomlik, hanem ürül nagy részt, és hát vannak olyan írott források, amelyek alapján az történt, hogy hát ugye a történelmi időkről beszélünk, hogy ahol a gazdagoknak volt a kiváltsága, mondjuk a légyölőgalóca fogyasztás, a gazdag emberek vizeletét felfogták a szegényebbek, és megitták, és ugyanazt a hatást kiváltotta gyakorlatilag ugyanolyan koncentrációban. Tehát úgymond többször felhasználható, újrahasznosítható molekulákról van szó. A másik vegyületcsoport, ugye ez a pszilocibin vegyületcsoport, pszilocin, pszilocibin, beocisztin, norbeocisztin, ezek kicsit nagyobb molekulák, de még mindig kis molekulának számítanak. Ugye 2 gyűrűjük van, hát úgy durván 2-szer akkora, mint az iboténsav, meg az a társaság. Ezek is simán be tudnak jutni az agyba, és természetesen ezek is neuroreceptorokhoz kapcsolódnak. Ez a mérgezés, ez valamivel rövidebb, tehát gyorsabban hat, 15-30, tehát negyed óra, fél óra múlva hat, általában ilyen 4-5-6 órán keresztül tart, és ilyen meghatározott stádiumai vannak, tehát például az első 30 percben hányinger, szédülés, gyomorgyengeség, izomfájdalom, izomrángás, ilyenek, de nyugtalan, nyüsletőbb lesz a poma, aki megette ezt a gombát. Aztán utána jönnek ezek az audiovizuális zavarok, a rettenetesen éles kontúrok, ha elkapod a szemedet, akkor egy darabig még ott marad a kép, aztán utána megint beáll az új kép, tehát egy ilyen körülbelül olyan, nem tudom, szemüvegem van jó erős, próbáljatok ki egyszer azt, hogy tegyetek fel egy ilyen -7-es szemüveget, normál, tehát ha nem kell, és próbáltok gyorsan mozgatni a fejeteket. Csak a dolog, ugye, hogy mész, a dolog is megy veled, aztán egy idő után visszamegy a helyére, tehát ilyen, vagy ha mondjuk egy merev kontaktlencsét teszel, akkor cilinderes kontaktlencsét, akkor ahol van az, hogy minden pislogás után ilyen zavarok jönnek. Hát ilyesmi ez a vizuális zavar. Aztán ilyen izzadás, kipirulás, ugye a lét és tudatérzékelésbe, tehát a valóságérzékelésbe, gondolkodásba, koncentrációba, mindenféle zavarok, hol gyorsulás, hol lassulás következik be. Ugye a beszédedet állítólag egyre kevésbé értik, tehát beszélsz te, de egyre kevésbé, ha az illető is nincs belőle, mert akkor megérti. Aztán ugye ezek lelassul az idő, tehát elveszted az időérzékelésedet, elveszted egy idő után távolság érzékelést, és ajtólag ilyen eufória érzés is van. Ugye én nem próbáltam, tehát nem saját tapasztalatból beszélek. Aztán szépen folyamatosan ezek a tünetek enyhülnek, és egyben csak elmúl. Tehát általában, ha egyszer használod ezeket az anyagokat, akkor semmiféle klinikai elváltozást nem okoz, tehát tényleg nem szabad összetéveszteni főleg a mostani nagyon durva szintetikus drogokkal. Na most elég sokszor szoktam ezt a térképet mutogatni, időnként színezem, de egy ideje nem színeztem. Mi a helyzet Magyarországon? Hát Magyarországon az a helyzet, mint minden egyéb nagygombával kapcsolatos kérdésben, az a helyzet, hogy az ország az nagyon kevésbé kutatott. Hát ez itt egy MTB térkép, és ezen az MTB térképen hát egy Magyarország vegetáció térkép van rajta, és én befeketítettem azokat az MTB kockákat, ahonnan vannak tudományosan összegyűjtött mikológiai adatok. De, mint mondta, egy ideje már nem színeztem, tehát egy kicsivel sötétebb az összkép, de nem sokkal. Gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy az ország, Magyarország területének úgy az 1/3 vannak mikológiai adatok, a másik 2/3 meg nincsenek. Jó, itt egy kocka azt is jelentheti, hogy valaki valamikor leírt egy rozsdásszárú fülőkét onnan, de azt is jelentheti, hogy egy 500 fajos fajlistát publikált.
Jó, tehát manapság nagyon gyorsak a kutatások, de Isten igazából a helyszínek nem lettek többen, tehát ahol régebb nem volt érdemes gombát gyűjteni, ott általában most már nagyon érdemes gombát gyűjteni, tehát nagyjából az ország egyharmadáról tudunk, valamit másik kétharmadáról nem tudunk. Tehát ezért minden olyan, hogy azt mondani, hogy egy gomba ritka, egy gomba nem gyakori, az nem fedi a valóságot, akkor sem, ha mondjuk. Mert valamit mondani kell, tehát nem mondhatjuk minden egyes gombára, hogy a franc tudja, hogy gyakori-e, mert mit tudom én, hatalmas területeken senki nem kereste, máshol meg itt-ott megtalálták. Jó, tehát mégis mondjuk, mert mondani kell, tehát gyakorlati tapasztalat valamit mondat velünk, de Isten igazából tudományosan nagyon sok mindent nem tudunk. Ugyanez a helyzet ugye a dokumentált pszichotróp hatású gombafajokról is, hogy most már valamivel azért több van. Hát az adatok száma az nagyon megugrott. Én most itt hát valamikor összegyűjtöttem a szakirodalomból, illetve a saját adatokat vettem hozzá, de ezek most nagyon megugranak. A fajszám is valamivel nőtt, de nem számottevően. Hát a galócák, úgymond a ziboténsavat, meg a rokon vegyületeit tartalmazó fajok, azok hát Magyarországon 4 olyan faj van, ugye világviszonylatban is 60. Pszilocibin, meg a rokon vegyületeit tartalmazó fajok 13, ez biztos, hogy magasabb most már, és van egy pár ilyen potenciálisan pszichoaktív faj, amelyiket vagy a nemzetség miatt, vagy a ilyen-olyan kósza hallott információk alapján valószínűsítünk, hogy pszichoaktív hatóanyagot tartalmaz. Jó, tehát összesen egy 25, tehát mondjuk azt most, hogy legyen most egy 35 gombafaj Magyarországon, és hát ugye ebben az összesítésben 500 dokumentált adat van, hát lehet, hogy ez már mondjuk akár a duplája is. A következőkben egy pár mondatot ezekről a fajokról, tehát legalábbis azokról, amelyek tudok mondani, mert gyűjtöttem, vagy legalábbis van információ, tudományos információ erről. Hát az iboténsav és az iboténsav rokonságába tartozó molekulákat tartalmazó fajok, azok, mint mondtam, a galócák, és a galócák között, hát itt 3 vagy 4 galóca van, amelyeknek Magyarországon dokumentált adata van. Hát ugye a sárga galóca, a légyölő galóca, a pardus galóca, illetve a barna galóca. Ugye, hát ezek közül ugye a légyölő galóca a legismertebb. Ugye nem a légyölő galóca úgymond a legjobb, mert hogy ebbe a bandába, ebbe a társaságba, ha valaki használni akar, akkor a pardus galóca jobb. Ugye a légyölő galóca muszkarint is tartalmaz, az meg egy más mérgezést okoz. Tehát amellett, hogy te belövöd magad, ha rendszeresen teszed, akkor azért a muszkarin az egy nem egyszerű és nem mellőzendő méreganyag, amely kemény mérgezéseket is tud okozni. Na de a színe, a könnyen felismerhetősége, elterjedtsége miatt mindenképpen galócakban légyölő galóca az ismerősebb. Nem igazán idevaló a medence középső, alacsony térszíni területeire. Ez leginkább egy hegyvidéki faj, hegyvidéki rucosokban szeret élni, de attól eltekintve nagyon gyakran Magyarországon több helyen, tehát olyan helyeken előkerül, hogy az ember nem is hinné. Jó, tehát ez egy hegyvidéki, tehát Magyarországon mondjuk azt, hogy szubmontán, mert Magyarországon nincsenek magas hegyek, és hát Isten igazából, mint mondtam, a lucasokat szereti, de ha ráfanyalodik, nincs más, akkor például a savanyú talajú bükkösökben is nagyon nagy mennyiségbe tud teremni, ha úgy vesszük, de sokszor mondom, teljesen lehetetlen helyen is meg tud jelenni bizonyos években. Jó, manapság egyre gyakrabban fordul elő, mint mondtam, én legalábbis látom itt a Dél-Magyarországon, hogy ha nagy termőtestképzés van, akkor eltűnnek a kalapok. Ugye egész közel ide hozzánk van egy úgynevezett desedai arborétum, tehát egy pillanat alatt kint lehet lenni, ott van egy jegenyefenyő ültetvény, és abban, mikor olyan az ősz, akkor hirdatlan mennyiségben megjelenik, és mostanság olyan valahogy kalap nélkül teremben. Kimegyek, és csak tönkök vannak.
Aztán ugye Pardus galóca, hát a Pardus galóca, ez végül is az alacsonyabb térszínektől egészen a magasabb térszínekig előfordul, tehát úgy mondjam, nem olyan hegyi preferencia, mint az előző faj. Kicsit másképp néznek hegyvidéki lucosokba, termőtestöknek kicsit más a középhegység vagy alacsony térszínek tölgyeseibe termők, de egyelőre még nem lett belőle két faj, tehát még mondhatjuk, hogy Pardus galóca. Itt nálunk a Kis-Magyarországon leginkább zonális lomberdőkbe lehet szedni. Fenyőültetvényekben is előfordul, a fenyveseket is szereti, de legnagyobb mennyiségben zonális lomberdőkben fordul elő, akár egyes erdőkben. Mint mondtam, ez nem tartalmaz más méreganyagot, tehát nincs benne például muszkarin, tehát ez, ha valaki pszichotróp cél, tehát hogy be akarja lőni magát, galócát akar használni, akkor ezt a legideálisabb használni. Na most majdnem sikerült első kézből látni, hogy milyen egy ilyen Pardus galóca mérgezés. Ugye volt valaki, aki betolt egy csomó Pardus galócát, úgyhogy tudtam, tehát találkoztam vele. Ha nem ivott volna meg rá majdnem egy egész liter pálinkát, és nem esett volna tőle össze részegen, akkor tudnám, hogy milyen tünetek vannak, akkor láttam a saját szemembe, de hát sajnos nem, vagy következőkor lesz egy alkalom. Aztán ugye a sárga galóca, ez érdekes módon Magyarországon lomberdőkben van leginkább, tehát savanyú talajú lomberdőkben, itt például a Mecsekben egy mészkelő erdőben fotóztam, de akár tölgyesekben is elő tud fordulni. Tavaly például rettenetes sok helyen jelent meg. Meg ugye ott, ahol sok a fenyves, erdei fenyvesek, Lengyelországban például, ott fenyvesekben szokott igen nagy mennyiségben előfordulni, nálunk leginkább zonális lomberdőkben, illetve hát ilyen mészkerülő erdőkben fordul elő. Nem annyira gyakori, mint az előző két faj, és Isten igazából a felhasználásáról sincsenek annyira információk sehol. Barna galóca, na hát ez egy kimondottan hegyvidéki faj, és egy keleti elterjedésű, tehát a Kárpátokban, keleti Kárpátokban van hatalmas mennyiségekben, fenn olyan 1000 méter körül, illetve a fölött a lucosokban. Magyarországon, hát ugye sokáig csak egyetlen egy adata volt, a vasasgizék aktereki adata. Most már láttam, nem igazán nézem ezeket a közösségi fórumokat, de egyszer ugye a fülembe jutott, hogy azért most még egy-két adata előfordul Zemplénből, vagy a környékéről. Minden esetre egy nem idevaló gomba, tehát egy hegyvidéki lucos preferáló gomba, hát ugye ezért is írtam ide a diára, hogy a földrajzi preferenciát, a magyarországi földrajzi preferenciát, ezt nem tudjuk, mert annyira kevés az adat. Egyébként ugyanolyan pszichotróp mérgezést okoz, mint amilyet a régyülő galóca. Teljesen ugyanolyan, maga a gomba is nagyon hasonlít a régyülő galócára, csak más a színe. Hát így néz ki Komandon, a háromszéki havasokban, ott nagy, kövér, jól érzi magát, és annyira nagy és kövér, hogy látjátok, hogy még a pettynek is van árnyéka, meg van hosszúság, szélesség, magassága, tehát 3-dimenziós pettyek tudnak nőni rajta. Tehát ha valaki sok ilyen galócát akar látni, akkor Kárpátokba kell menni. A másik társaság ugye a pszilocibin meg a rokonság, hát itt sokkal több faj van, ugye a világviszonylatban is, Magyarországon is sokkal több faj van. Ezek általában kis termőtestű gombák, és van egy olyan tendencia is, azt szokták mondani, hogy egy nagy pszilocibin tartalmú, tehát tényleg rendes koncentrációban tartalmaz, azon sokszor lehet látni egy ilyen kékes-zöld elszíneződést, minél több a pszilocibin, annál kékes-zöldet, főleg a tönknek a felső része. Jó, hát itt egy jó néhány fajt láttok felsorolva, itt a moakígyógombától kezdve egészen a susúlykákig, meg a trágyagombákig mindent. Valószínű jóval több, most, tehát hogy itt vannak még olyan fajok, amik újonnan kerültek dokumentálásra, tehát valószínűleg több trágyagomba, több susúlyka is előkerült azóta. Ugye hát a
moha kígyógombát ezt nagyon könnyen ki lehet lőni, ezt gondolom, hogy aki ugye erdőben egy kicsit is érdekli a kis gombák, kis termőtestű gombák, az már találkozott vele. Hát ez olyan kicsi, hogy gyakorlatilag szóba se jöhet, hogy halucinogén anyagként valaki összegyűjtse és megegye. Ugye mohával él együtt ez a gomba, tehát a mohás, lomb és tülevelő erdőkben egyaránt, ilyen nedvesebb erdőkben előfordul. Aztán a szürke csengettyű gomba. Ugye a szürke csengettyű gomba biztosan tartalmaz ilyen pszichotróp hatóanyagot, de nincs információ, valaki evett volna. Ugye a szürke csengettyű gomba az ilyen gyertyános tölgyesekbe, tölgyesekbe, a alacsonyabb térszínektől egészen a középhegységekig előfordul. Nem egy túl gyakori gomba, nem lehet minden percben találkozni vele, és Isten igazából nincs információ arról, hogy valaki használta volna ezt a gombát, de a pszichotróp hatása miatt, vagy véletlenül megette volna és belőtte volna. Lehet, hogy csak kicsit kevés a hatóanyag benne. Aztán az öldülő susúlyka, ez már nem saját kép, a nyárasokban, nyíresekben, akácosokban, tehát mindenféle erdőben, ilyen gazosabb erdőben előfordul. Ugye ez az a susúlyka, amit Pavos Margit néni írt le, tehát egy magyar gomba, hogy mondják, valaki meghallja, akkor hónaptól hungarikum lesz. Tehát ez a gomba is tartalmaz, ennek a fogyasztásáról sincsenek Isten igazából információk. Tehát nem terjedt el a fogyasztása. Aztán ugye a zöld csúcsú susúlyka megint nem az én képem, ugye a legtöbb képet próbálok saját képet tenni, de hát itt például ez olyan nagyon Albert Laci, szerintem az ő képe, ez biztos, hogy nem az enyém. Zöld csúcsú susúlyka gyakorlatban történő használatáról, felhasználásáról sincs információ, tehát Isten igazából ezek a susúlykák tartalmaznak pszichotróp hatóanyagot, de hát benne van a pakliba, hogy muszkalint is tartalmaznak, és akkor jobb, ha az ember nem kísérletezik vele, még akkor se, ha mondjuk egy pszilocibin bevállalna. Az aranysárga tőkegomba, ez a nagy termetű tőkegomba, vagy ugye lángomba is, a gimnofilosokat lángombáknak hívják. Hát ez is tartalmaz pszichotróp hatóanyagot, tehát pszilocibin, beocisztin. Több helyszínről vannak adatai, valószínűleg most már még több is. Ez hát ilyen középhegységi elterjedésű faj, de korhadó fan szokott nagy csoportokba teremni, égtelenül keserű. Tehát lehet például, hogy azért nem használják, mert ugye a mértékben keserű, hogy hát egyszerűen az élvezeti érték oda van, ha ezt megeszed például, vagy elszívod. A trágyagombák közé sok trágyagomba tartalmaz ilyen pszilocibin meg rokon vegyületeket. Ugye a halvány trágyagomba, tehát ez az egyik leggyakoribb trágyagomba, de ez biztosan tartalmaz, ugye ezt magyarán mondva lószaron, meg tehénszaron lehet megtalálni, ott szokott elég nagyra, elég látványosra megnőni, és hát gyakran lehet vele találkozni, mondjuk attól eltekintve, hogy kevés tudományosan igazolt adata van. Jó, tehát ez trágyán fordul, a felhasználásáról nincs információ. Most ez a pech ezekben az online előadásokban, hogyha majd ott fog ülni közöttetek valaki, vagy valakik, akik használják, és meg tudnák osztani az információt mondjuk velem, azok tegyék meg a többiekkel, tehát többi hallgató. Bocs, én ettem halvány trágyagombát, és ilyen, meg ilyen hatása volt, tehát azért egymásnak akkor mondjátok át, én legfeljebb nem fogom hallani. A réti trágyagomba szintén nem saját kép, ugye ez síkvidékeken, meg középhegységekben szokott előfordulni, és ezen a fajon például időnként látszik a tönk csúcsán ez a kékes vagy kékes-zöldes elszínződés, tehát ez biztosan tartalmaz rendesen hatóanyagokat. Nálunk Magyarországon nem elterjedt, hogy szednék. Több helyen is van, hogy tömegesen tud teremni ilyen nyírott fűbe például. Láttam is egy jó néhány helyen, olyan, hogy nagy mennyiségben is termett, aztán a fiatalság csak úgy szaklatott el mellette, senkit nem láttam, aki különösen vagy érdeklődne, vagy gyűjtené, vagy valami,
hát nem igazán ismerik azok sem, akik potenciálisan használnák. És hát ugye hát ezt a fajt szintén lehet termeszteni. Egyébként majdnem minden szaprotrogombát lehet termeszteni, ha egyszer a gazdasági érdek úgy kívánja, akkor pillanat alatt elkezdik termeszteni. Tehát lehet ezt is ilyen úgynevezett ilyen mushroom growing kit formájában megvenni, és hát így fog kinézni akkor, amikor sikeresen öntözted, meg világítottad, és hát a termőtestek kijöttek. És hát, hogy legyen valami újdonság és valami aktualitás is, hát itt van ez a gomba, a Psilocybe serbica a neve, hát valószínűleg szerb adargomba lesz a magyar neve, ha majd mindenki így kezdi hívni, mert már hallottam, hogy így hívják. De most ezt a gombát tavaly, de nem csak a Mátrában, hogy ez a Mátrában volt fotózva, de állítólag az északi középhegységben mindenhol tömegével elkezdett teremni, útszéleken mindenhol előfordult, olyan mennyiségek, hogy tényleg feltűnt. Tehát aki nem akarta, az is látta, hogy ez a fehéres gomba, rettenetes sok terem belőle. Na most, hogy ez volt-e ezelőtt, vagy mi, vagy nem volt, vagy most jött, vagy nem tudunk semmi. Nagy valószínűséggel termett ezelőtt is. Tavaly lehetett egy olyan év, ami valami miatt annyira jó volt neki, hogy nagy mennyiségben termett. Na most, hát mondom, ez a Mátrába készült, hát ott, ha az ember vette volna fáradtságot, akkor mondjuk durván egy óra alatt tudtam volna szedni fél kosárra. Akkora gomba, mint egy szegfű gomba, de olyan rengeteg sok volt, és hallomás alapján 6 is. Tehát 6 darabot az ember betol, akkor kifekszik tőle, mint az állat. Tehát a tavaly egy ilyen év volt. Most, hogy idén lesz-e, majd meglátjuk. Hát egy fehéres egyébként higrofán gomba, tehát amikor fiatalabb, nedvesebb, akkor ilyen sötétebb színeket is tud ölteni. A lemezeken itt annyira nem látszik, hogy ilyen szürkések a lemezek, ez egy sötét spórás gomba, de valami kis kékes árnyalat van, és a tönkön is, hát nem tudom mennyire látjátok, mennyire lehet itt látni, szabad szemmel azért látható volt, hát mondjuk innen utáig egy ilyen kékes színárnyalat. Tehát ebben van ilyen pszilocibin, meg rokon hatóanyag bőven, és hát ha mondjuk az történik, hogyha most minden évben elkezd így teremni még nagy mennyiségben, nagy valószínűséggel erre rá fognak kapni az emberek, hát főleg a szegényebbje, aki nem tudja megvenni a drágán az egyéb pszichotróp cuccokat. Nos, hát... Még egyszer üdvözöllek immár élőben, gratulálok a fantasztikus előadáshoz, és a néző kérdéseit tolmácsolom. Volt egy ilyen kérdés, hogy a badar gomba, illetve hát a gomba, tartósított gomba meddig áll el. Gondolom itt különös tekintettel a hatóanyagoknak az illékonyságára, bomlására. Hát amennyit én tudok róla, ez körülbelül ugyanolyan, mint a THC-nek a bomlása. Tehát az van, hogy amikor frissen mondjuk leszedjük a gombát, hogy akkor kap ő egy stresszt, egy sérülést, akkor az szokott történni mindig, hogy a hatóanyag tartalom megnő. Tehát a gomba elkezd úgymond védekezni, vagy veszélybe érzi magát, akkor megnő, meg egy kicsit, nem túl sokat, és akkor utána szépen lassan elkezd a hatóanyag bomlani, hogy konkrétan mondjuk egy pszilocibin, egy szárított pszilocibében mennyi idő alatt bomlik le, azt tudná megmondani, aki él vele. Ez biztos, hogy egy idő, szépen lassan bomlanak ezek mind le, ezek relatív bonyolult molekulák, és egy idő után már elveszíti a hatását, de pontosan, hogy mennyi idő múlva, ezt nem tudom, mert ugye ha használtam volna, akkor meg tudnám mondani. Én tisztában vagyok vele, hogy a terápia az végképp nem a te szakterületed, de fölmerült egy ilyen kérdés, hogy terápiás felhasználása például borderline szindróma esetén alkalmazzák. Milyen terápiák jöhetnek itt szóba, hol használnak ilyen hatóanyagokat?
hogy emberek használják, természetesen ezt nem legálisan, használják fájdalmakra. Például vannak ezek az olyan csillapíthatatlan, vagy ilyen visszatérő ilyenek, amiről nem tudnak az orvosok, ugye pirulát írnak fel, valami fájdalomcsillapítót, de ugye az okát nem tudják kideríteni. Ez biztos, hogy tudja, erre használják emberek, illetve használják például migrénre, használják ilyen egyéb ilyen front vagy bármi miatt. Olyan dolgok, hogy ezt egyénileg más és más a hatása, de ugye tiltva van, de ettől eltekintve én ezekről úgy hallottam. Következő kérdés, a szent gombák csoportja az valóban csak placebo hatás? Igen. Most mindjárt közben lesen, hogy mikor, igen, itt Isten igazából itt volt olyan elképzelés, hogy egyes tinórufajok tartalmaznak koprint például, úgyhogy alkohol tintagomba tüneteket, de aztán kiderült, hogy ezek nem igazak. Aztán ugye a galambgombák azok egyértelműen nem tartalmaznak pszichotróp hatóanyagokat, úgyhogy ezek, hát hogy úgy mondjam, ezek inkább ilyen rituálékhoz alkalmazandók. Ha valaki esetleg érez valamit, akkor az agyába játszódik le, semmiképpen nem egy kémiai anyag hatására, meg olyan nincs. Az volt a kérdés, a következő, hogy mikor és hol terem a szerb badargomba? Mikor és hol terem? Ugye a szerb badargomban nagyon keveset tudtunk. Déli egyaránt, valahogy nem volt feltűnő, de olyan 2 évvel ezelőtt, most vagy 2009-ben vagy 2008-ban volt egy hatalmas nagy termőhullám, amikor gyakorlatilag az összes magyar középhegységbe az út mentén lehetett gyűjteni, és olyan mennyiségben termet meg került elő, hogy hát mindenkinek szemet szúrt, és akkor előbb-utóbb az emberek veszették, kérdezték, nézték, minden, és akkor kiderült, hogy a szerb badargomba. Na most, hogy ezután mi fog történni, azt nem tudom, de ha itt van a gomba, akkor benne van a pakliba, hogy bizonyos években, amikor jó neki az éves időjárás, akkor ilyen nagy mennyiségben, nagy hullámba is megjelenhet, és valószínűleg máskor is meg fog jelenni. Most már sokan ismerik, tehát most már keresik, és úgy szokott lenni egy gombával, hogy amíg nem ismerjük, addig nem tudunk róla gyakorlatilag semmit. Tehát ugye ugyanez volt a védett gombákkal, hogy volt 3-4 adat az országból, aztán védettek lettek, egy nagy plakáton megjelentek, mindenki látta őket, és hirtelen csőztük, kezdtek jönni az adatok. Én is láttam. Tehát valószínű most, hogy elkezdtük ismerni ezt a gombát, innentől rengeteg sok előfordulási adat fog előjönni, és jóval többet fogunk tudni róla. Minden esetre ez ősszel utak mentén volt ez a nagy termőhullám, tényleg csak a vak nem látta. Mentél egy turistaúton az erdők között, és akkor 2 oldalt tele volt az avar. A következő kérdés, hogy a trágyagombákban, illetve a szerb badargombában vannak-e mérgezőnek számító vegyületek? Hát gondolom, hogy a pszilocibin mellett. Tudomásunk szerint nincsen. Ugye ezért mondom, mert ha az ember keres, akkor talál, de tudomásunk szerint nincsen. A tudomásunk szerint ugye a légyölőgalócában van egyértelmű muszkarin méreg, valamennyire elmaszkírozza a muszkarin hatását a pszichotróp hatást, tehát ezért szokták pszichotróp gombaként használni, de emellett ott van a muszkarin. Ugyanúgy van muszkarin az Amanita regalisban, ebben a nagy barna galócában, ami a Kárpátokba terem. A Pardus galócában például tudomásunk szerint abba sincs méreganyag, kivéve ez a nyersen mérgező, ami minden galócában van, ezek a hemolitikus méreganyagok, amik hát hőre lebomlanak. Jó, tehát
A pszilocibin tartalmú gombákban tudomásunk szerint nincs méreganyag. A következő kérdés az ehhez kapcsolódik, hogy a muszkarin az vajon hőre lebomlik-e? Nem bomlik le. Nem, úgyhogy nem véletlen, hogy a muszkarin mérgezés az egyik legsúlyosabb és leggyakoribb a mérgezések közül. Ez nem bomlik le. Egy következő felvetés, miszerint az előregedett sereges tintagombának van halucinogén hatása. Igaz-e vagy sem? Nem tudok róla. Ugye nincs erről információ, tehát olyan információ, amihez hozzáfértem volna, hogy valaki használna a sereges tintagombát, és olyan információm sincs, hogy valaki csak úgy megkóstolta volna. Hát ez egy kis jószág, ez Isten igazából senkit nem csábít arra, hogy egyen. Nincs kizárva egyébként, hogy van. Nagyon sok ilyen kis gombánál van az, hogy akármilyen anyag lehet benne, de senki nem vizsgálta, senki nem kóstolta. Tudomásunk szerint nincsen, de mondom, ez nem jelent még semmit. A jogosnak tűnő kérdés, a citrom, galóca, bufoteninje az halucinogén hatóanyagok közé sorolható-e? Hát oda sorolják technikailag, de azért a bufotenin az nem, gyakorlatban nem használatos pszichotróp szerként azok számára, akik élnek vele. Jó, de technikailag oda sorolódik, tehát emiatt mondják, hogy pszichotróp hatása van. Kérdezik, hogy van-e magyar nyelvű irodalom, illetve hozzátenném a másik kérdést, hogy ez tabu témának számít-e? Alig van magyar nyelvű irodalom. Tehát nem csak magyar nyelvű, hanem a tudományos irodalom, tehát ahhoz képest, hogy milyen régóta vizsgálják a pszichotróp gombákat, a halucinogén gombákat, nagyon kevés szakirodalom van. Magyarországon nem hogy tabu téma, egyszerűen nem foglalkoztak vele a tudományos kutatók. Tehát én azért kerültem bele, és azért néztem így utána a dolgoknak, mert annak idején volt egy Visegrád fundos pályázat, a lengyelek koordinálták, aminek az volt a címe, hogy mérgező és halucinogén gombák a visegrádi országokban, és akkor ugye felmerült, hogy Magyarországot kiképviselje, és kiderült, hogy senki nem tud gyakorlatilag semmit erről aztán valahogy belecsettentem. Az igazi, autentikus információkat nem véletlenül mondtam, hogy az Eurovidon kell megnézni. De egyébként nem csak ezzel, hanem teszem azt a kenderrel is, tehát a kábítószerként használt kannabisszal kapcsolatos szakirodalom is valami nagyon-nagyon sekélyes. Tehát úgy csinál valahogy a tudományos társadalom, mintha ez nem létezne, nem is másolják, nem foglalkoznak vele. Még egyszer köszönjük szépen az előadást. Még egy utolsó kérdésem volna, veled, illetve munkáddal hol találkozhatunk? Hát, egy csomó helyen lehet találkozni, hát Isten igazából a tudományos cikkek azok nagyjából a ResearchGate-en megtalálhatók, hát a magyar nyelvek nem annyira, aztán a László Kálmán Gombász Egyesület honlapján, tehát a www.gombasz.ro nevű weboldalon ott vannak a műsziáink, ugye a folyóiratunk, abból már hát a 10-esnél tartunk, bár vannak összevont számok, ott vannak még különböző nemzetség összefoglalók, aztán hát találkozni, mit tudom, túrákon lehet találkozni, amit meg szoktunk hirdetni, tanfolyamokon lehet találkozni velem, meg ennyi. Köszönjük szépen, akkor még egyszer, és hát reméljük, hogy a mikológia tanszéken is lesz még alkalmunk hallgatni téged. Hát remélem, köszönöm szépen, hogy meghívtatok, és remélem, hogy jó okultatok ebből az előadásból. Biztos vagyok benne, sokat tanultunk, köszönjük szépen. Még egy technikai közlendőm volna, itt sokan kérdezték
az előadásnak a rögzítését. Az előadást rögzítettük természetesen, egy későbbi alkalommal szeretnénk megismételni, és azt követően pedig akkor felvételről elérhető lesz. A mikológia tanszék következő előadása az a következő hónap második szerdáján lesz, ami ugye áprilisban 14-ére esik, és akkor a gombák és a szociális rovarok közötti kapcsolatról esik majd szó. Addig is ajánlom, hogy nézzenek körül a Szegedi Gombász YouTube csatornán. Hát például nézzék meg a Meixner tesztről szóló videót, amivel hát nem csak az alfa-aminitint, de a pszilocibint is ki lehet mutatni. Köszönjük szépen még egyszer a figyelmet, viszontlátásra!